Sonka, kolbász, főtt tojás, torma. Ezek azok az ételek, amelyek nem hiányozhatnak a húsvéti asztalról. A felsőhegyi ételkiállításon azonban nem csak ezekből lehetett válogatni. Régi receptek alapján készült levesféléket, süteményeket, illetve egyéb finomságokat is kóstolhattak a látogatók. Amit lebbens levest hallottam, most megkóstoltam. Finom, finom. És egy óriás hájas kiflivel küszködött most éppen. Az eseményen a bőti ételekből és a húsvét napján tálalandó ételekből is nagy választék volt. Máskor is ez volt, mert az hús is volt, disznóvágás télen, tojás, meg háj, és akkor abból voltak ezek csinálva, még a kalács is abbóban. Az mind hagyományos. Most csak egy pár at akarunk visszahozni belőle, mert azért már most öregszünk, az nehezünkre esik is csinálni is, de azért szeressük a hagyományt átadni a gyerekeinknek is, meg még mindig szeressük azokat az ízeket. A rendezvényre egyéb települések mellett Csantavérről, Zentagunarasról és Adáról is érkeztek kiállítók. A környékbáriákat meghívtuk, akik ide tartoznak Zenta községhez, úgymond, de meg akik minket is meghívtak. És most visszahívtuk nagy szeretettel, hogy ők is megismerjék a falunkat. A kiállított ételeket Szőke Anna néprajzkutató is véleményezte. Fontos, hogy olyan ételeket hoztak el, amelyek hitelesek. 50, de lehet, hogy 100 éve is így volt, mert hát átörökölték a nagyszülőktől. Úgyhogy én a lebbencs levestől kezdve a tejbelevesség, minden csak csodáltam, az egyszerű krumplilevest, a foszlós kalácsot. Az ünnepségen alkalmi kultúrműsorral is várták a látogatókat.